légy szíves időrendi sorrendben, úgy nagyjából, ha sikerül visszaemlékeznem, meséld el nekünk, hogy kerültél ide annak idején? Hát úgy kerültem ide, hogy nekem 2011 tavaszán kezdődtek a tüneteim. Kisebb-nagyobb izületi fájdalmak, torokfájás, fejfájás, rohamos fogyás jellemezte az állapotomat. Természetesen ekkor még dolgoztam, így sem sejtettem abból, hogy nekem úgymond súlyos betegségem van, vagy van kialakulóban. Akkor hány éves is voltál, bocsi? Akkor 32. Na most különféle orvosi vizsgálatoknak vetettem magamat alá. Vérvizsgálatok, röntgen, csontizotóp vizsgálat, semmi nem hozott eredményt. Aztán végül lekerültem egy neves immunológiai központba, ahol különféle vizsgálatok alapján, patológiai vizsgálat alapján vérvizsgálatokat végeztek, immunszellológiai vizsgálatokat végeztek, majd kimondták a diagnózist, hogy polimiositisem van, ami egy szisztémás autoimmun megbetegedés, amire az orvostudomány jelenleg nem ismer megoldást, nem tud rá gyógymódot, tüneteket kezeli. Ezt orvosok közölték veled? Ezt az orvosok közölték velem, méghozzá a klinika igazgatója, igazgató professzora, felhívatott az irodájába, rögtön az első héten, ahogy bekerültem a központjukba, hogy ebből a betegségből nem lehet meggyógyulni, folyamatosan veszélyes gyógyszereket kell szedjek, lehet, hogy egész életemen át, és törődjek bele, fogadjam el, hogy ez az állapot csak tartható, és azon vannak, hogy ne legyen rosszabb, úgymond ne progrediáljon a betegség. Na most megkezdődött egy hosszantartó terápia, legelőször is nagy adagokban kaptam szteroidkezeléseket, kortikoszteroidokat, amiket általában az autoimmun betegeknek úgymond bázisterápiaként alkalmaznak. Ki is mondták, hogy ez egy autoimmun betegség? Természetesen kimondták, orvosi leleteket megkaptam, kimondta a patológus, kimondta az immunológus. Ez a paksamita tartalmazza ezeket a leleteket? Természetesen tartalmazza. Csak ennyi az egész? Időrendi sorrendben rakva. Ez nem az összes dokumentum, nagyon sok dokumentum még. Ez lehet ilyen vastag is még? Szkennelve található meg a számítógépemen, illetve jó néhány laboreredményt e-mailben jutottak el hozzám a neves klinika. Na most, amiket nyomtatáson megkaptam, azokat természetesen ide időrendben, sorrendben összefűztem. Ezeken mindegyiken le van írva a diagnózis, a BNO kóddal rajta. Márpedig, ha valaki utána néz az autoimmun betegségeknek, és azon belül is a szisztémás autoimmun betegségeknek, az nagyon könnyen megkapja az információt, akár az interneten, akár tudományos folyóiratokban, akár orvosi szaklapokban, hogy ez a betegség jelenleg gyógyíthatatlan a tudomány állása szerint. Tényként közölték. Tényként közölték velem. A tüneteket természetesen elkezdték kezelni. Szteroidokkal, citosztatikus gyógyszerekkel, immunszupresszív gyógyszerekkel. Ezeknek mind nagyon súlyos mellékhatásai jelentkeztek nálam. Csontvelő károsító mellékhatások, a rengeteg kiütés, a sápadtság, a rossz közérzet, a fogyás, az anyagcsere és hormonháztartási zavarok, elektrolit zavarok, ezek folyamatosan kínoztak engem a 10 hónapos kezelés alatt. Az immunszupresszív kezeléseket állandóan változtatták, 1-2 hónapig kellett szednem egy bizonyos fajtát, aztán áttértek egy másikra, aztán áttértek a harmadikra. 8 hét kórházi bentfekvés után, nem egy húzamban, hanem több hétre tagolva, 8 hét kórházi bentfekvés után 2012. májusában közölte velem a professzor, hogy fogalma sincs, mi a bajom, nem fog tudni valószínűleg meggyógyítani, de a terápiát azt folytatnom kell, a citosztatikus kezeléseket nem hagyhatom abba, a szteroidot ezután is szednem kell, meg mellette a mellékhatások csökkentésére még egy marék gyógyszert, úgymond egy 15-6 szem gyógyszer kellett napi szinten beszednem. Csak ennek a 2 veszélyes gyógyszer mellékhatásainak a kiküszöbölésére. 10 hónapnyi pokoli szenvedés után és 10 hónapnyi folyamatos táppénz után azt mondtam, hogy nem bírom tovább a kezeléseket, megpróbálom alternatív módszerekhez folyamodni, és így kerestem meg a Holistic Medical Intézetet, hogy igénybe vegyem segítségüket. Akkor kerültél ide hozzá? Akkor kerültem ide hozzátok.
jellemeznéd-e azt az állapotodat, ahogy ide kerültél? Hát, akkor, amikor ide kerültem, ez 2012 májusa volt, akkor már körülbelül egy éve szenvedtem a megbetegedésemben, és gyenge voltam. Gyenge voltam, lelkileg is, idegileg is ki voltam merülve. Több mint 4000 szemgyógyszert szerettek be vele egy év alatt. Természetesen én minden orvosi terápiát maradéktalanul betartottam, minden kezelésnek alávetettem magamat, minden gyógyszert kiváltottam a gyógyszertárba, és mindent az immunológiai protokoll szerint hajtottam végre. Az állapotom rohamosan romlott. Minden egyes új terápia, amit bevezettek nálam, az állapotomat csak súlyosbította. Ez abban nyilvánul meg, hogy pokolian rossz volt a közérzetem. Állandó izom- és izületi fájdalmakkal szenvedtem, küzdöttem és küzdködtem nagyon-nagyon sokáig, több mint egy évig, de az orvosok, a kezelőorvosaim és a professzorok, akik nyomon követték az állapotomat, azzal nyugtattak, hogy ez a betegségnek a része, ezt nem a gyógyszeres mellékhatás váltja ki, ez a betegség része, törődjek bele, ha tartom magamat a terápiához, ezek a tünetek csökkenni fognak, az állapotom javulni fog. Hát az állapotom nemhogy nem javult, sokkal rosszabb lett. 2012 májusára már olyan rosszul voltam, hogy már véres székletem volt, az orromból állandóan folyt a vér, rengeteg kiütés volt rajtam, fel voltam vizesedve, fel voltam dagadva, gyenge voltam, izületi izomfájdalmak gyötörtek. Úgyhogy elhatároztam, hogy én ezt nem tudom tovább csinálni. Abba hagytam a kezelést, és akkor fordultam hozzátok. És megjelentél nálunk, és elmondtad ezeket a... Elmondtam a panaszaimat, megvizsgált egy általatok iderendelt belgyógyász szakorvos is, őnek is elmondtam a leleteimet, ő is átnézte a szakorvosi leleteket, és ő is alátámasztotta, hogy igen, ez a diagnózisom, ez egyértelműen le van írva a feketén-fehérre, Nota klinikának a bejegyzője minden egyes orvosi leletemen, labor eredményeken, MRI vizsgálaton, csontizotóp vizsgálaton, EMG vizsgálaton. És emlékszel arra, hogy ezek után mi volt az én válaszom a kérdésedre, hogy meg tudok-e gyógyulni? Azt hiszem megkérdezted tőlem, hogy akkor mennyi reményed van a gyógyulásra, milyen választ kaptál akkor? Hát azt a választ kaptam, hogy a gyógyulás elsősorban rajtam múlik, de csak hozzáteszel a kolonterápiával, hidrokolonterápiával, azzal, hogy az állapoton beinduljon. Az immunrendszer készteti gyakorlatilag a kolonhidroterápia arra, hogy a gyógyulási folyamatokat beindítsa. Itt most hagyj jegyezzem meg, hogy a légmentes kolonhidroterápia plusz volt az, amit neked akkor ajánlottam, ugye? Tehát nem az az egyszerű kolonterápia, amit igen, a légmentes kolonterápiát alkalmazzátok, ami az országban egyedülálló, tehát csak itt végeznek ilyen kezeléseket, és hozzáteszem, hogy a kezelés teljesen fájdalommentes, apróbb kellemetlenségeken kívül teljesen viselhető. Azért azt el kell mondjam, hogy a légmentes kolonhidroterápia plusz egy olyan rendszer, amely visszatért a szinte a legősibb módszerekig, nevesen a lopótökös vastagbéltisztításig. Ha a 12.500 évre visszamenőleg bizonyítható tény, hogy már Egyiptomban is használták a nyitott rendszerű vastagbéltisztítást, amely abszolút veszélymentes volt, mi ezt behoztuk műszakilag a mai modern világba, és valóban mi vagyunk azok, akik ezt tudjuk működtetni. A pluszról majd később fogunk szót ejteni. A lényege az, hogy 100%-osan biztonságosan lehet vele dolgozni, és azért rákérdezek, hogy mi van a bélflórától. Mert sokan azt mondják, hogy a kolonterápia rendszerében nagyon komolyan sérül a bélflóra. Te hogy tapasztaltad a bélflórák sérülését? Sérült a Hát én a bélflórám sérülését abban tapasztaltam meg, hogy az első légmentes kolonhidroterápiás kezelés után körülbelül 3 héttel, miután elhagytam a gyógyszereket és elkezdtem a légmentes kolonhidroterápiát, ez körülbelül egy időben történt, körülbelül 3 héttel a kezelések után az állapotom látványosan megugrott, mármint pozitív irányban. Annyira jól éreztem magam, hogy rögtön munkaképesnek éreztem magam, rögtön dolgozni szerettem volna. Házi orvosom
tanácsára vártam még egy hónapot, tehát másfél hónappal a kezelés után kerültem ismét állományba, munkaviszonyba, amit azóta is betöltök, egészségi állapotom rendben van, munkaképes vagyok, nincsenek panaszaim, nincsenek tüneteim. És úgy tudom, hogy ráadásul rendkívül felelősségteljes munkád van. Felelősségteljes munkát végzek, mindemellett rendszeres üzemorvosi vizsgálatnak vagyok alávetve. Legutóbbi üzemorvosi vizsgálatom is azt mutatta ki, részletes laboreredményeim, hogy autoimmun betegségre utaló jel nincs, gyulladásos paramétereink rendeződtek, egyetlen kirívó érték sem volt a laboreredményeim között. Kimerték mondani azt, hogy meggyógyultál? Nem. 2012. szeptemberében 4 hónappal az első kolonhidroterápiás kezelés után hívtak vissza az immunológiai klinikára kontrollra, ahol közölték velem, hogy nem hagyhatom abba a gyógyszeres kezelést, nem írhatom felül az orvosi protokollt, mert karácsonyra tolószékbe fogok kerülni, vagy akár légzésbénulás végezhet velem. Most köszönöm szépen, gyógyszerek nélkül a karácsonyt boldogan töltöttem a családommal, teljesen tünet és panaszmentesen. Izombetegségem nemhogy nincs, hanem sportolok, dolgozom, izomerőt érzek magamba, ilyen irányú panaszaim nincsenek. Úgy tudom, hogy nem is egy helyen vizsgáltak az országban. Nem is egy helyen vizsgáltak az országban, pont azért nem, mert már a harmadik, negyedik fajta ilyen immunszupresszív és szteroid kezelések kombinációja után is az állapotom csak egyre rosszabbodott. Vélhetőleg bizonytalanságot keltettem a kezelő orvosaimban, hogy ne adj Isten, netán félrediagnosztizáltak, ezért elküldtek engem egy másik intézetbe is, ide Budapestre, ahol megvizsgáltak, szintén, de ez a vizsgálat már akkor történt, amikor a koronhidroterápiát elkezdtem, és a gyógyszeres kezelést önhatalmulag abba hagytam. Mit szóltak a professzor urak ahhoz, hogy te elmentél egy alternatív helyre, és kolonhidroterápiás kezelésen vettél részt? Mi volt erről a vélemény? Miután te úgy érezted, hogy meggyógyultál, és ráadásul még közölted is? Hát, amikor 4 hónap gyógyszermentes időszak után megjelentem az immunológiai kontrollon, akkor gondolkodóba ejtettem, illetve az eredményén gondolkodóba ejtették a kezelőorvosomat, mert én úgy vettem észre, hogy nem nagyon érti, hogy a bevett terápiás kezelések elhagyása után az állapotom nem hogy rosszabbodott, hanem javult. Nekem azt ígérték, mikor legelőször felvettek immunológiai intézetbe, és elkezdték a terápiát, a kezelést, hogy ezzel csak megpróbálják fékezni a betegségem rosszabbodását, kialakulását. De meggyógyulni nem fogok belőle. Tehát kihozták, hogy meggyógyulni nem fogsz. Most ezek után, 4 hónappal gyógyszermentes időszak után az eredményeim javultak, a vérképem javult, az állapotom javult, és erre azt mondta nekem a kezelő orvosom, aki egy neves immunológus professzor, hogy bármi is az, amivel engem kezeltek, vagy ahova járok kezelésre, ami nincs benne az anatómia tankönyvben, az mind kuruzslás. És ezzel zártuk a kontrollvizsgálatot. Azért azt hadd mondjam el, hogy ez a bizonyos kuruzslás, ez nem csak azt jelentette, hogy elvégezzük a légmentes kolonhidroterápiát, hanem a plusz része az, ami rendkívül fontos a mai nap, hogy a test, szellem, lélek és a tudat. Ez a 4 életben magam fontos terület, ami egységesen tudjuk kínálni mindenkinek, és gyakorlatilag az immunrendszer gyógyít, és gyakorlatilag ehhez még hozzájárul a pszichoszomatikus rendszer. Tehát egységben kell kezelni egy embert, nem pedig részeire bontani. Amikor egy embert részeire bontanak, akkor hát ugye látjuk az eredményt, és mindenki a saját szakterületét védi, és ugye egy élő példa arra, hogy meg lehet gyógyulni bármilyen súlyos betegségben. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon komoly üzenet azoknak,
akik még mindig ilyen igen súlyos betegségtől szenvednek, és előre közlik velük, hogy bizony meggyógyulni soha nem fog, hiszen ez protokoll szerint gyógyíthatatlan. Mit üzensz az embereknek, akik még ebben a betegségben, vagy hasonló autóban? Azt üzenem ezeknek az embereknek, akik hasonló vagy ugyanilyen betegségben szenvednek, mint én, hiszen tartom is a kapcsolatot most is több olyan autoimmun beteggel, akit a súlyos mellékhatások, vagy gyógyszeres kezelések súlyos mellékhatásai gyötörnek, állapotuk nem javul, talán stagnál, vagy lassan de romlik, hogy ne adják fel a reményt, lépni kell, el kell határozni magukat, hogy igenis és van más megoldás a gyógyulásra, mert én is elhatároztam magam, nagyon nehéz volt, hiszen szemtől szembe közölte velem a professzor úr, hogy felelősen döntsek, családom van, kisgyermekem van, döntsek felelősen, nehogy abba hagyjam a gyógyszeres kezelést, mert ők már rengeteg ilyen esetet láttak, úgy fogom magamat visszakönyörülni a klinikára, és lehet, hogy lélegeztetőgépen fogom bevégezni, ha abba hagyom a kezelést. Ehhez képest én elhatároztam magamat. Abba hagytam az összes gyógyszert, természetesen nem hirtelen és nem azonnal, az orvos tudtával, az orvos nem volt belőle kihagyva, de abba hagytam önhatalmulag minden kezelést, minden orvosi utasítás ellenére. Az állapotom rohamosan elkezdett javulni a kolonhidroterápiás kezelések után, és azóta is úgy érzem, hogy az állapotom csak javul. Azt üzenem, hogy ne adják fel, lépni kell, el kell magukat határozni, van más megoldás is. Köszönöm szépen. Még azért búcsúzóan annyit hozzátennék, hogy olyan táplálék kiegészítőket kapott a Tibor, amelyek jelen tudásom szerint a világon a legtisztábbak. És nyilvánvaló, hogy a táplálékra nagyon nagy szükség van a mai napság, hiszen a táplálékainkból bizonyított tényként nagyon-nagyon sok olyan anyag hiányzik, ami napi bevitel szerint szükséges lenne ahhoz, hogy az immunrendszerünk stabilan és kiválóan működjön. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm. És jó egészséget kívánok neked a továbbiakban is. Köszönöm.